Keretein belül köszöntök tehát mindenkit. Az Egyesület 2006 óta működik, és alapításától kezdve fontos céljának tekintette olyan szakmai napok, konferenciák szervezését, amelyek hozzájárulhatnak a szakterületi tudás megosztásához. Hasonló célok vezettek minket is, amikor 2023-ban a látássérült kisgyermekek korai fejlesztésében esetenként több évtizedes tapasztalat rendelkező gyógypedagógusokként, közülünk többen az egykori látásvizsgáló korai fejlesztő gyógypedagógusaként. Ennek az egyesületnek a keretein belül alakítottuk meg akkor a körcsoportot, amely a mai rendezvényt is szervezi. A videokonferencia könnyű elérhetőségére építve álmodtuk meg ezt az előadássorozatot, ebben a fél évben kifejezetten szülőkre gondolva. A programsorozat neve is megváltozott az előző évekhez képest. Most Láresz Korakör családi körben online programsorozat, látássérült gyermekeket nevelő szülők és kisgyermekekkel foglalkozó szakemberek számára. Ezt a rendezvénysorozatot a Belügyminisztérium és a Slakta Margit Nemzeti Szociálpolitikai Intézet támogatja. Azért a szülőkre gondoltunk ebben a harmadik évadban, de persze természetesen szívesen látjuk a kollégákat is, mert a szülők szerepe nagyon megváltozott az utóbbi években. Ők döntenek egyre inkább arról, hogy milyen terápiákban vesznek részt a gyermekeik, hogy az intézményi ellátást hol veszik igényben, és a döntéseikben sok információ között kell tájékozódniuk, így nagyon sok zsákutcát, kerülő utat lehet megelőzni, hogyha hiteles információforrásokból tájékozódnak. Azt gondoljuk, hogy ez a sok-sok évnyi tapasztalat, vagy évtizednyi tapasztalat, ami itt a kollégákban felgyülemlett, és azoknak a szülőknek a megosztása, akik jelenleg látássérült kisgyermekeket nevelnek, és akikkel a kollégák foglalkoznak, az hiteles információnak tekinthető ebben a vonatkozásban. Minden alkalommal, így most is, 2 előadásra kerülne sor, és az előadások után beszélgetnénk 2 szülővel. Az előadások témája a mai alkalommal a családok pszichés és rendszerszemléletű támogatása a megküzdésben és a gyász vagy veszteség folyamatban a korai intervenció során. Ezt az előadást Illényi Eszter tartja majd, a másik előadás pedig a mesterséges intelligencia káros és segítő szerepével foglalkozik a megküzdésben. Ezt az előadást Bata Tímea fogja tartani. Ezek után 2 szülővel beszélget majd Illényi Eszter. Az előadások alatt kérjük, kapcsoljátok ki a mikrofonjaitokat, és hogyha valaki automatikus feliratozást kérne a Zoom programtól, a CC gombra kattintva megteheti azt. Az előadások témájához kapcsolódó kérdéseket a chatben várjuk, és az előadások elhangzását követően válaszolnánk meg. Kérem akkor Esztert, mert látom, hogy itt van, és látható mindenki számára, hogy kezdje el a megosztását, és aztán pedig az előadását is. Elkezdődött a megosztás. Már Akkor ez látható. látható? Igen. Jó. Akkor szeretettel köszöntök mindenkit ebben a körben, ebben a családi körben, mert nem is vagyunk olyan nagyon sokan. Elhangzott, hogy gyógypedagógusként kapcsolódtunk össze ebben a témában is, meg mindenféle a LARES által támogatott ilyen előadássorozatokban, de jó magam, ugye pszichológusként dolgozom már sok-sok éve, úgyhogy nagyon sok tapasztalatot gyűjtöttem össze a szülőkkel, ezekben a intervenciókban, ezekben a korai életkorban adható támogatás, a korai intervenciós támogatás során. Ebből osztanék meg néhány elemet a teljesség igénye nélkül,
Amit legelőször mondanék, hogy most egy picit-picit más szemléletben mondanám, mint azt már korábban is tartottam hasonló témában előadást, olyan szempontból, hogy nekem az elsődleges most az, hogy a szülőkkel való kapcsolat, tehát onnan indul minden. Tehát kapcsolódik a gyógypedagógus, kapcsolódik a pszichológus, kapcsolódik a szülő a gyermekével, kapcsolódnak a szakemberek egymással, a korai intervenció során, külső szakemberekkel is, az egészségügy, a szociális területen is, és ennek a szemléletét, talán egy pici szeletét mi is tudjuk megélni, és ezt a biztonságos, támogató környezetet adni a szülők számára ebben az időszakban, ebben az első időszakban. Most a rendszer szemlélet az nagyon egy modell, egy nagyon divatos szempont lett a mai pszichológiai gondolkodásban, és az én gondolkodásomat, az én támogató munkámat is, azt gondolom, hogy ez nagyon erősen vezérli. És ezért a családot, nem csak a munkarendszerét, hanem a családot, mint rendszert tekintem alapnak itt az egész ellátás során. El kell mondani, hogy a család az egy olyan rendszer, tehát nem csak a gyermek van, akire fókuszálunk, hanem az egész családra. Ez egy dinamikusan változó egység, ahol minden tag hat egymásra a pozitív megélések tekintetében is, és a minden, ami nehéz, annak megélése tekintetében is. A családon belül többféle alrendszer van, ezt így biztos sokan hallották már, hogy van részben a párkapcsolati alrendszer, tehát a két szülő, a szülői alrendszerek, vagy a két szülőnek a szülői megélése szempontjából a gyermeki alrendszer, és mindenkinek van egy egyéni alrendszere, és még a testvéri alrendszerek is vannak. Ezek körkörösen hatnak egymásra. Amikor valamilyen egyensúlyvesztés történik, bármilyen, azért, mert ez egy normális élethelyzetváltozásból adódik, akkor is újra rendeződik jó esetben a családi dinamika, a családi rendszer, mindig erre törekszik. Tehát a rendszerszemléletnek ez lenne a legfontosabb gondolata, hogy mindig egyensúlyra törekszik, vagyis újra rendeződik, ettől rugalmas is a családi rendszer is. Nyilván, amikor egy olyan oka van az egyensúlyvesztésnek, ami váratlan, ami nem egy normális élethelyzet szakaszváltást, vagy egy normális élethelyzetet jelent, abban az esetben kényszerűen próbál rendeződni, elakadások történhetnek, és itt van szükség a támogatásra. Ez magában a családi rendszerben is van egy csomó erőforrás, ami felfedezhető, és egy csomó olyan dolog van, amit meg kívülről tudunk akár a korai intervenció során támogatásként nyújtani a családok számára. Amikor kiderül az, hogy sérült gyermek érkezik egy családba, az egy krízis, egy veszteségélmény, egy nagy fordulat a család életében. Ez nem egy normatív krízis, ez egy járulékos, ez egy olyan helyzetből érkező, ami váratlan, amire nincs felkészülve a család, amire nem is készülhet fel. Ez, ez sokféle módon, a korai intervencióban sok módon találkozunk ezzel. Van olyan család, ahol már a várandóság idején is találkoznak ezzel az állapottal, hogy valami nem úgy van, ahogy lennie kell. Van, amikor a szülés körülményei, vagy a koraszülés lesz ez a kiinduló pont. Van, amikor az első hónapokban valami gyanújel, vagy valami nem olyan fejlődésmenettel találkozik a család, a szülő, amit vártak, de lehet, hogy később, akár ezzel a korai időszak alatt, még akár másfél, 2-3 éves korban is kiderülhetnek olyan tünetek, ami elindít egy új fordulatot a család életében. A szülők, elsősorban így a szülői oldalról egy kontrollvesztettséget, bizonytalanságot élhetnek meg, és ennek az érzelmi megterhelődés,
ez elsősorban a szülőket érinti, de mint ahogy mondtuk, hogy a családi rendszer egy egymásra ható, körkörös, dinamikus egység, ezért a gyerekekre is, a testvérekre is, a nagyszülőkre, a szűkebb, tágabb családra és a egyéb társas kapcsolatokra is hat. A szülőkben elsősorban itt egyrészt a gyermekről alkotott kép, amit vártak, az rendül meg, a szülőségben való várt állapotok is megrendülhetnek, és a saját identitásukban is megrendülhetnek, és bizony a jövőkép, hogy hogyan lesz a bizonytalansággal teli jövőkép alakul, ami nem várt eseményeket hozhat. Ez a veszteség, ezt azt mondjuk, hogy egy sérült gyermek érkezése valamilyen szinten, a szakirodalom azt mondja, hogy ez egy veszteség. Azt is mondhatjuk, hogy valamilyen szinten láthatatlan veszteség, azért, mert nem, tehát hasonlít a gyász, a haláleset, a nagyon nagy traumatikus élményekhez, de mégis ebben az esetben ott van egy gyermek, aki megérkezett, aki a családba érkezett, és ez a veszteségélmény egyszerre van jelen a gyermek növekedésével, a szülővé válással, a család alakulással, az átrendeződéssel, tehát hogy valamilyen szinten láthatatlanná is kell, hogy váljon, ugyanakkor a segítségadásnak ez lenne a fő célja, hogy kimondhatóvá váljon, hogy feldolgozhatóvá váljon, és innen a növekedés, a megküzdés és a növekedés indulhasson el. Mi is, ami itt a sérültségben veszteséget jelent, az, hogy minden szülő, amikor gyermeket vár, vagy amikor a szülőségre készülünk, egy várt képet alkotunk, egy idealizált képet alkotunk a gyermekünkről, és ezzel szembesülünk a diagnózis mentén, hogy valami nem olyan, azt el kell gyászolnunk, hogy az nem így, nem ilyen lesz. Nem, és nem csak ezt, hanem azt a társadalmi berendezkedést, vagy az egész családunk dinamikájának is a megváltozását is kicsit megsérül, átalakul. Ezt is valahol el kell veszíteni, hogy nem olyan, ami erre gondoltam, számítottam. És mondhatjuk, hogy társadalmilag nem igazán elismert mindig ez a gyász. És még azt is hozzátenném, hogy erről a gyászról, magáról ezt a szót, ezt a folyamatot nem is mindig lehet kimondani a korai támogatás idején, hogy ez van, de mégis tudatosítani kell. Tehát valamilyen szinten mégiscsak láthatatlanná válik, mert olyan sok mindenre koncentrálunk, hogy egy picit, mintha háttérbe szorulna a gyász folyamat, de ez az, ami a pszichés támogatásnak egy fontos terepe, hogy ez is megélhető legyen, ugyanakkor a megküzdés párhuzamosan megélhető legyen, és hogy ezt egy biztonságos térben jól tudjuk támogatni. Mi is tulajdonképpen a gyász természete, nagyon sokféle modell, ez a Kübler-Ross féle modell, ez egy korábbi szakirodalmi feldolgozásnak nagyon sokat használt alapvetés, amit a mai napig is használunk, de azóta is nagyon sok gyász modell van. Én azért maradok ennél, mert a legtöbb gyászmodell is így erre épül, és ezeket a szakaszokat, tulajdonképpen ami a támogatás része, hogy a gyászfolyamatot, mint egy természetes folyamatot, hogy ahol veszteség van, sok van, krízis van, ott ezeken végigmegy mindenki, elsősorban itt a szülők, de a nagyszülők is, a közeli hozzátartozók, a testvér is, testvérek sokszor még láthatatlanabbul, és mindezt érzékeli a gyermek is, az a kisgyermek, aki körül vagyunk jelen. Ezek a szakaszok, ugye, hogy először a sok, a hirtelen trauma, az elutasítást, hogy ez nem lehet, ez nem történhet meg velünk, tagadjuk, nem, ez biztos nem igaz, biztos valami más majd ki fog derülni. Aztán haragot, dühöt élhet át az, aki
a veszteséget átéli, hogy haragszik a külvilágra, az egész, a saját magára is, nagyon sok mindenre lehet, sok szempontból lehet ezt a dühöt, ezt a haragot megélni. Aztán mindenféle alkudozás, hogy lehet, hogy mégse annyira nagy a baj, lehet, hogy így, lehet, hogy úgy, egy alkudozási, belső alkudozási folyamat is indul el. Könnyen lehet az, hogy ez a nagyon-nagyon erős érzelmi bevonódás depresszív tüneteket is hoz, de ez önmagában nem feltétlenül depressziónak mondható, hanem csak ezeket a nagyon az elernyedség állapotát hozhatja azoknak, akik ebben benne vannak. És hát innen épül aztán, hogy egyszer elfogadás, belenyugvás, megküzdés történjen, ebben kell nagyon támogatni a családokat. A gyász az azt is mondhatjuk, hogy itt a sérült gyermeket nevelő családoknál bizonyos szempontból, amit mondtam, kicsit láthatatlanul is történik, de muszáj felszínre hozni, muszáj, hogy kimondhatók legyenek ezek a negatív érzések, értelmezzük ezeket a szakaszokat is akár, vissza-visszatérhetnek, és akkor nem fog elakadni, akkor nem lesz egy komplikált, elakadt gyász, hogyha ezeket azért felszínre tudjuk valamilyen szinten hozni. Az, hogy hullámzik, hogy újra aktiválódhat, az viszont egy természetes folyamat a gyász folyamatnak, hogy egy intézménykezdésnél, új életszakaszoknál, élethelyzetváltozásnál, vagy más megterhelő eseményeknél újra aktiválódhat. De minden esetre fontos azt tudni a szülőknek, akik sérült gyermeket nevelnek, hogy ez nem egy patológiás folyamat, hanem ez egy természetes lelki, de egyébként neurobiológiai szinten is minket érintő folyamat, hogy az emlékezetünk, a gondolkodásunk, a cselekvőképességünk is megváltozik. A megküzdés, ami felé haladunk, és segítjük a családokat, és ők maguk erőforrásaiból is haladnak. Ez a három nagy terület, ami egyszerre is jelen van, és néha egy-egy terület jobban kiemelkedik a megküzdés során, máskor meg mindegyik jelen van, valamelyik háttérbe szorulhat. Erre nagyon sok kutatás van, én magam is nagyon sokat foglalkozom ezzel a témával, de most ennek az előadásnak nem ez a lényege, hogy különböző kérdőíves eljárásokkal és különböző életszakaszokban, a sérüléstől függően és egy csomó dinamikától függően, családi dinamikától függően, hogy mi minden befolyásolja ezt. Itt most az a fontos nekünk, hogy ezek egyszerre lehetnek jelen, és ezeket is jó tudatosítani, hogy most inkább az érzelmekkel foglalkozunk, most az segít, hogy azokat mondjuk ki, azokat tárjuk fel, azokat tartjuk hitelesnek, normalizáljuk, hogy ezt szabad átélni. Máskor azt segítjük, hogy jelentést adjunk, okokat keressünk, magyarázatokat keressünk, és ezt támogatjuk. És a harmadrészt pedig az, hogy kisebb, rövidebb távú, hosszabb távú célokat tűzenek ki a szülők, mi együtt ebben a folyamatban segítsük őket együttműködve. A megküzdés szintjei nem csak dimenziói vannak, hanem van egyéni szint, mindenkinek a saját belső megélési, egyénileg is megküzdi a nehézségeket, ezt is érdemes feltárni, hogy ez mi az, amit ő egyénileg megküzd, ehhez milyen megküzdési stratégiái vannak már korábbról, mi az, ami újakat tudunk feltárni, ezek az korábban említett dimenziók mentén. A kapcsolati szintje a megküzdésnek pedig az, hogy a szülőpár egymás között hogyan küzd, hogyan gyászol, hogyan küzdi meg a nehézségeket, hogyan
éppen melyik szakaszában, melyik dimenziójában van ennek a folyamatnak, a testvérek is hogyan élik meg ezt. Ezt is érdemes szakemberként feltárni a szülőkkel, hogy a másiknak éppen a problémafókuszú megküzdése az hogyan tudja segíteni azt, aki meg éppen az érzelmi szakaszban vagy dimenzióban van, hogy ezek nem egymás nem az a cél, hogy ezek egymást kioltsák, hanem éppen az, hogy ezek egymást erősítő folyamatok legyenek, egymást ilyen értelemben támogassák, és akkor itt van az, hogy ez az egész, mint ahogy egy rendszer szintben gondolkozunk, az egész családi egységet is érinti, és minden családtagnak akár a megküzdése, akár az érzékenysége, akár az elakadása, az hat a többiekre. Úgyhogy nem, általában nyilván a korai intervencióban legtöbbször édesanyák hozzák a gyermekeiket, de nagyon sokat tud segíteni, ha a szülőpár együtt is el tud jönni, vagy az édesapák is, adott esetben nagyszülők, testvérek, hogy az ő megküzdéseikbe is tudjunk támogatást adni. A megküzdést sok-sok tényező befolyásolhatja, itt csak néhányat gyűjtöttem össze a teljesség igénye nélkül. Egyrészt nagyon fontos, hogy a család milyen életszakaszban van, éppen ő egy első gyermek, akik még az első gyermekség mentén, a szülővé válási folyamat egy olyan életciklusban vannak, családi életciklusban vannak, ahol még ezekkel a normatív változásokkal is meg kell küzdeniük. Nagyon fontos, hogy milyen ez a mikor derült ki, milyen a sérülés természete, súlyossága, milyen prognózisa van, milyen a gyermek neme, személyisége, de nem csak az ő állapota, hanem a szülőknek a személyisége, a neme, az iskolázottsága, az aktuális egészségi állapotuk, rengeteg ilyen tényező befolyásolhatja, hogy hogy zajlik ez a folyamat, és bizony a környező világ, a tágabb közösség, minden téren, itt szűkebb értelemben a nukleáris családban, tehát az együtt a család, az a kis család, akik együtt él, de a tágabb családban, és itt különösen a nagyszülők szerepe is nagyon fontos, ők hol tartanak a megküzdésben, hogy ez néha támogató, néha pont nehezítő, hogyan férhetők hozzá az információk, ezek mennyire relevánsak, mennyire elérhetők, mennyire segítik ezt a folyamatot. Fontos elmondani, hogy rengeteg olyan tényező van, ami kockázati tényező is lehet ebben a folyamatban, de rengeteg olyan dolog van, ami védőfaktor, és talán ami a pszichológus, meg a gyógypedagógusok, a korai intervencióban résztvevő szakemberek feladata, hogy ezeket elsősorban hát tudatosítsuk, hogy vannak kockázati tényezők is, de hogy a védőfaktorokat erősítsük. Kockázati tényező lehet az, hogy ebben az életszakaszban, amikor annyi fele kell orvosi vizsgálatokra járni, fejlesztésekre járni, rengeteg teendő van, rengeteg megoldandó kérdés, rengeteg utána járás, egy kicsit bezárul a család, izolálódik. Az is, hogy a gyász, vagy ez a gyász, ez krónikussá válik, hogy elakad. Rengeteg stresszforrást jelent ez a nem várt élethelyzet, anyagi terheket is, szociális terheket is jelent. Azt is lehet kockázati tényező, az is, hogy az erőforrások, a társas támasz nem elérhető, a nagyszülők vagy más segítők nem igazán elérhetők. Ami viszont védőfaktor lehet, az pont a társas támogatás, a család minden eleme, ideértendő, maga a gyermek. Az, hogy él, virul, fejlődik, az maga egy védőfaktor. A testvérek jelenléte, a párkapcsolat erőssége, dinamikája, a tágabb család, barátok, a szomszédok, és az egész társadalom, hogy hogyan áll mindenhez az egész történethez. Nagyon sokat segíthet, hogyha az információk hitelesek, ha azok elérhetőek, hogy mennyire rugalmas a család, mennyire tud rugalmasan változni ezekhez a kihívásokhoz.
nagyon sokat segít, és nagyon lehet ebből táplálkozni, és talán ez az egyik dimenzió, amiben nagyon tudunk segíteni, hogy korábbi megküzdési tapasztalatokat is feltárni a szülőkkel, hogy mi az, amilyen élethelyzetben már voltak nehézségeik, hogyan küzdötték meg, akár valós gyász folyamatokban, vagy olyan nehezített élethelyzetekben, amiben megküzdöttek, és akkor azokat a belső erős forrásokat lehet mozgósítani. A szakemberek jelenléte és szerepe nagyon-nagyon sokféle módon van jelen, de itt néhányat kiemelek. Ez elsősorban, amit én így talán a legfontosabbnak tartok, hogy egy kapcsolat alakuljon ki, de ez a kapcsolat hogy tud kialakulni, ha egy biztonságos teret adunk a családok számára. Ebben a biztonságos térben lehet elkezdeni azt az érzelmi kísérést, ami egy hosszú folyamatban, hol, hol erőteljesebben, hol kevésbé az érzelmekre fókuszálunk. Ebben kimondható legyen a veszteség, a negatív érzések, a negatív gondolatok is, és mindaz, hogyha pozitív érzések vannak, akkor azokat is hitelesítsük, azokat is erősítsük. A másik nagy terület az, hogy keressünk erőforrásokat az érzelmi folyamatokhoz is, a megküzdéshez is, a tevékenységekhez, a párkapcsolatban, a tágabb családban, szakemberek területén, hogy legyenek azok, akikbe kapaszkodni lehet, akik bizonyos feladatokat átvállalnak, felvállalnak, megoszthatókká válnak ezek a dolgok. És persze anyagi és egyéb területeken is erőforrásokat, segítséget találni. Amit én nagyon-nagyon fontosnak tartok, az különösen az, hogy a korai ellátásban alapvetően ugye a gyermek van, mi eddig ezt így gondolkoztunk erről, hogy a gyermek van a fókuszban, de most már sokkal inkább ebben a rendszerszemléletben a szülő-gyerek kapcsolat kerül a fókuszba, hogy a szülő tudjon a gyermekére más szemüveggel nézni, tudjon benne bízni, tudjon egy reális jövőképet kialakítani vele kapcsolatba, és megtanulja őt szeretni, és elsősorban, hogy ez a kötődés, ez erősödjön, alakuljon, ezáltal mindannyian egy boldog gyermekkort élhessenek meg. Úgyhogy itt a kapcsolat, ami nagyon fontos. A másik az, hogy ezáltal is, meg minden egyéb módon a szülői kompetenciák megerősítése nagyon-nagyon fontos, hogy attól válik a szülő hatékonnyá szülőként a sérült gyermeke felé is, a többi gyermeke felé is, a családon belüli struktúrában is, és kifelé is, hogyha nagyon sok pozitív megerősítést és visszatükrözést tudunk neki adni, és ő ezt is felfedezi nem csak ebben a szakember viszonylatban, hanem a saját családjában. És ami még egy külön fontos dimenzió, hogy mindezek által is, de hogy így külön lehet a jövőképről, a jövőkép építéséről sokat-sokat beszélgetni. Én ennek azt látom, hogy mindig a kis lépésekben gondolkodás sokszor nagyon segít, a kis célok kitűzése, vagy az sokkal reménytelibb utat jelöl ki, de ugyanakkor fontos az ívet látni, fontos a távolabbra is tekinteni, és ebben is támogatni a szülőket. Néhány gyakorlati eszközt vonultatok csak itt fel, hogy rengeteg eszköztár van a kezünkben, pszichológusoknak, gyógypedagógusoknak, de nyilván itt most ez a pszichés támogatás, ez inkább itt, amit én szeretek használni, hogy erőforrás térképet akár felrajzoljunk, akár csak átbeszéljünk, hogy milyen belső erőforrásokra támaszkodhatnak a szülők, és milyen külső családköré is akár szervezhető erőforrásokra, ezt akár vizualizálni is lehet, akár csak beszélgetni róla. A családi idővonal, ez egy nagyon jó eszköz lehet, hogy akár a kislépésekre bontott, egy hétre, 2 hétre, hónapra, fél évre, rövidebb, hosszabb távra előre tekinteni, és azokban olyan célokat, megküzdési pontokat kijelölni, vagy erre lehessen várakozni. De
nem csak előre tekinteni, hanem a visszatekintés, hogy egészen onnantól kezdve, hogy honnan indulunk, hogy a diagnózis mentén, a veszteség mentén, a gyász mentén, ezeket újra és újra vagy hát nem újra és újra, de hogy feltárjuk, és hogy ezeken végigmenjünk már ebben a biztonságos térben és közegben. A reflektív, akár kártyák, akár csak megszólítva a szülőket, hogy lehessen az érzelmeiket valóban ebben az biztonságos térben kimondani. A kommunikációs, én nagyon fontosnak tartom az, hogy társas támaszra felhívjuk a figyelmét, hogy a saját nukleáris családban, vagy a tágabb családban, a szakemberekben, amit úgy korábban is mondtam, hogy erre is nagyon, nagyon sok energiát lehet fordítani, és amit én különlegesen fontosnak tartok, hogy olyan kommunikációs készségekbe segítsük a szülőket, hogy merjék kimondani az érzéseiket saját maguknak, merjék kimondani a szakembereknek, merjék kimondani a párjuknak, merjék kimondani a gyerekeiknek, ne szégyeljék ezeket az érzéseiket, illetve hogy hogyan jelenjenek meg a külvilág felé, mi az, amit mondani kell, mi az, amit nem kell mondani. És amit így talán így nem kerültek így elő, hogy a társas támaszhoz még azt a dimenziót talán egy picit kimarad, de nagyon fontosnak tartom, hogy így nem csak így ez a kétszemélyes helyzet, vagy szülőkonzultációs helyzet, hanem a szülőcsoportok élőben találkozó, élőben együtt töltött időt szülőcsoportokban is nagyon fontos, és jól lehet dolgozni a szülőkkel, a sorstárs közösségben, de nagyon sok internetes és egyéb elérhető eszköztárban már a szülők kezében, ebben ők nagyon-nagyon sokszor ügyesek és találékonyak. Még annyit mondanék el, hogy az elfogadás egy olyan tényező, ami nem egy állapot, nem egyszer csak elfogadjuk a gyermekünket, hanem egy folyamat, egy egész életre szóló is. Különböző, ahogy mondtuk, a gyászról is, de az elfogadás is hullámzó, vannak pozitív szakaszai, vannak nehezebb szakaszai. Talán valahogy így lehetne mondani, hogy ezek lennének a céljai, hogy a gyermekről egy reális, szeretetteljes képünk legyen, őt a saját valóságában, saját személyiségében, az ő identitásában érzékeljük, és úgy segítsük szülőként, szakemberként. Nagyon fontos dimenziója, hogy akkor történik valamiféle elfogadás, ha a bűntudat, a harag, az elakadás csökkenthető, hogyha azt látjuk, hogy a szülői énhatékonyság növekszik, a negatív gondolatok háttérbe szorulnak, és hogyha a család együtt is, és külön-külön a szereplő is egy történetet, mai különleges ilyen szóval, ez a narratívát találnak ki arra, hogy ez a mi családunk, a mi családunknak ilyen a története, ez miért így értelmezhető, ahogy mi így vagyunk ezzel, és hogyan fogadható el ez magunk számára, és mások számára is elfogadhatóvá tehető. Itt írtam egy idézetet, hogy a fejlődés nem csak a gyerekről szól, hanem jaj, bocsánat, mindjárt, hanem arról a kapcsolatról is, amelyben a fejlődés megtörténhet. Hogy itt, ahogy a legelején is azt kezdtem mondani, hogy a kapcsolatnak különlegesen fontos szerepet tartok ebben a támogató ellátásban, nem csak a szakember-szülő kapcsolódásban, hanem elsősorban, hogy a családban a kapcsolatok érlelődjenek, fejlődjenek egy boldog és szebb jövő felé. Zárszó talán annyi lehet, hogy legfontosabbakat talán kiemelném, hogy a gyászról azt mondhatjuk, hogy ez egy természetes folyamat, mindenki átmegy rajta, nem egy hiba, és hogy ez egy folyamat, és hogy ez a hullámzása a tért kell, hogy nyerjen az életünkben, mert különben elakad, különben komplikáltá, különben betegség formába, vagy egyéb formába válik az életünk részévé.
A másik, amit kiemeltem, hogy a család nem csak terhet hordoz, hanem maga a család, a családi rendszer egy erőforrás a saját dinamikájával, a saját rugalmasságával együtt, és hogy a kapcsolat talán a legfőbb gyógyító tényező. Mi lesz a célja a támogatásnak, mi lesz a célja annak, hogy az elfogadás felé haladjunk, hogy a gyermek és szülei között egy biztonságos kötődés alakulhasson ki, a szülői kompetenciák megerősödjenek, és egy rugalmas családi rendszer ö, alakulhasson ki. Néhány szakirodalmat a végére tettem, de majd ez nyilván akkor utána nézhető, hogyha majd valaki visszanézi ezt az előadást. Nagyon köszönöm a figyelmet mindenkinek, és majd még találkozom a hallgatósággal, amikor a szülőkkel fogok beszélgetni. Köszönöm a figyelmet. Köszönjük szépen! És most akkor ennek egy nagyon izgalmas aspektusa következik, hogy mindezt a folyamatot hogyan tudja támogatni a mesterséges intelligencia. Azt gondolom, hogy a téma önmagában is beszélgetésre késztethet sokakat a résztvevők közül is. Így utána megkezdhetjük ezt a beszélgetést. Először hallgassuk meg Bata Tímea erről szóló gondolatait, és aztán Ilényi Eszter az egyik anyukával kifejezetten erről az elfogadási folyamatról, a másik anyukával pedig a mesterséges intelligenciában betöltött szerepéről tervez majd beszélgetni. Reméljük, hogy mindenki itt marad velünk, és nagyon köszönjük az anyukáknak, ha már ők is itt vannak, hogy elfogadták a meghívásunkat, és elmondják a tapasztalataikat. Átadom a szót a Bata Tímeának. Remélem Szeretném, most hallható vagyok. most látható vagy és hallható, és a második diádat látjuk. Még nem annyira jó. Na, akkor most már az elsőt, ha minden igaz. Igen. Jó, szeretettel köszöntöm én is a résztvevőket a mai alkalmunkon, és egy hát igen, megosztó és sokak számára érzelmeket felkavaró akár témával készültünk még a mai napra a mesterséges intelligencia szerepére, a jelen esetben a megküzdésben, de igazából a mindennapokra tekintettel, ahogyan együtt vagyunk a nehézségeinkkel, a gyermekünk nevelésével, és ehhez kapcsolódóan hogyan használjuk a mesterséges intelligenciát napjainkban. Én inkább egyéni szinten fogok erről beszélgetni, mint családi szinten. Igazából a megküzdés szempontjából most a stressznek a definíciójával, meghatározásával szeretnék indítani. Nem lesz olyan sok pszichológiai vonatkozás, mint az Eszter előadásában, de egy picit mégis szeretnék visszacsatolni a legfontosabb fogalmakra vagy ismeretekre ezzel kapcsolatban, hogy később hozzá tudjuk tenni a mesterséges intelligencia segítő vagy akár káros szerepét ezekben a helyzetekben. Stressznek tekintünk igazából minden olyan nehéz vagy nehezebb helyzetet, mint amekkora erőforrásunk van, éppen van az adott helyzetben. Ez nem egy objektív, azaz nem mindenki számára ugyanazt jelentő esemény, és nem is az, ami konkrétan történik velünk, hanem az, ahogyan megéljük és érzékeljük az adott eseményt. Ilyenkor az idegrendszerünk készenléti állapotba kapcsol, gyakorlatilag egy folyamatos feszültséget, vagy hát igen, egy készenlétet érzünk magunkban, arra irányulóan, hogy valahogyan csökkentsük ezt az érzést magunkban.
És ilyenkor lezajlik az bennünk, hogy hogyan értékeljük ezt a helyzetet. Itt semmi sem jó, vagy semmi sem rossz az értékelés szempontjából, de ilyen módon tudunk hozzá nyúlni gyakorlatilag ehhez az érzéshez. Lehet, hogy ezt fenyegetésnek érezzük, vagy veszteségnek, az is lehet, hogy kihívásnak. Mindenki mindent másképp érzékel magában. Ha a diagnózisra gondolunk, például a látássérülés diagnózisára, az gyakran azért veszteségként hat az életünkben, illetve a jövőt fenyegetővé vagy kiszámíthatatlanná teszi. Ez most természetesen csak egy példa. Aztán azt is értékeljük, hogy vajon van-e erőforrásunk ezt kezelni, bármilyen erős is ez a nehézség vagy stressz, tudjuk-e kezelni ezt a helyzetet, és van-e valaki, aki segít ebben nekünk, és ha igen, az ki az, akire tudunk számítani. Ebben a helyzetben már belép a mesterséges intelligencia szerepe, és most csak egy nagyon kis szeletét mondom el ennek a szempontnak, hogy ilyenkor az információ növelésével tudja az erőforrásunkat biztosítani, például, tehát ha minél több információt gyűjtünk egy adott, akár a diagnózis kapcsán, az adhat egy erőforrást a számunkra, és ez már csökkentheti a tehetetlenség érzést bennünk. Ugyanakkor, ha túl sok és ránk zúduló információ áradattal találkozunk, akkor az tovább erősítheti a fenyegetés élményt, és akkor gyakorlatilag már be is kerültünk egy ilyen körbe, de ezekről később még több szó fog esni. És ami gyakran okoz stresszt az életünkben, vagy azoknak a családoknak az életében, ahol látássérült vagy egyéb fejlődési eltéréssel született kisgyerek nevelkedik. Ugye eleve már a diagnózis egy krízis helyzetet okoz, ahogyan ezt már Eszter is kifejtette, ilyenkor a sok, a gyász, a bizonytalanság érzései mind-mind megjelenhetnek, de ezeken túl folyamatosan gyakorlatilag krónikusan jelen vannak az érintett családok helyzetében ezek a stresszt okozó tényezők, az információ hiány, amit gyakran tapasztalunk, akár az egészségügyben, akár egyéb ellátórendszerekben, és az egymásnak ellentmondó vélemények, amik tovább növelik a bizonytalanságot, okozhat ez társadalmi kirekesztettséget, meg nem értést, mások ugye nagyon nehezen tudják beleélni magukat ezeknek a családoknak, vagy a mi szerepünkbe magukat. Ugye folyamatosan képviselnünk kell a gyermekünk érdekeit, amiért fokozott terhelést jelent, és gyakorlatilag egy állandó szélmalomharcnak is megélhetjük ezt, de tovább ez is egy nagyon hosszan elhúzódó tényező, hogy az intézményrendszerrel való, hát gyakran küzdelem, de ugyanúgy a gyerekek érdekeinek a képviselete ezeken a helyszíneken, és amit Eszter is mondott, a testvérek helyzete és az egész családnak az egyensúlyi helyzete, illetve általánosságban a jövő miatti bizonytalanság, az iskola, a munka, az önállóság tekintetében. Tehát ezek nem egyszeri események, hanem sokáig tartósan fennállnak a családok életében. És most csak egyszerűen a megküzdés 3 dimenziójáról, ugye lehet problémafókuszú, amikor információkat gyűjtünk, és tervezünk, és cselekszünk, azért, hogy csökkentsük a stresszt, vagy megoldjuk az adott nehéz helyzetet. Lehet érzelemfókuszú, amikor feldolgozzuk érzelmileg az adott eseményt, normalizáljuk azt, tehát elfogadjuk, hogy ez rendben van, hogy ezt érezzük, és ezzel nincsen semmi gond, ez nem egy olyan dolog, amit azonnal el kell tüntetnünk ezt az érzést az életünkből, illetve
ez a megküzdési forma ad egy átkeretezést, egy más szempontú rátekintést a helyzetre. És van még jelentésközpontú megküzdési lehetőség is, hogy abból a kérdésből kiindulva, hogy miért pont velünk történik ez, eljuthatunk egy nekünk tanított az élet által, vagy egyéb itt szempontjából releváns tanítási szemlélet által mire tanít minket ez a helyzet, amiben most vagyunk, és egyik sem helyettesíti a másikat, egyik sem jó vagy rossz, mind a háromra szükségünk van ahhoz, hogy meg tudjunk birkózni a nehéz helyzetekkel. És vannak még a megküzdési módok, amik segítenek, illetve amik nem segítenek minket hosszú távon. Ezt a szakirodalomban adaptív és maladaptív megküzdési módoknak nevezzük, de itt is arról van szó, hogy egyik sem jó vagy rossz, mind a kettő megküzdési mód megjelenik. A kérdés az, hogy hosszú távon mennyire segíti ez a megküzdésünket. Amit tud minket támogatni ebben, az, hogy minél több információt szerezzünk, és azokat rendszerezzük, megértsük a helyzetünket, ahogy Eszter is mondta, a szülői közösséghez való csatlakozás, mert eleve a valahová tartozásnak az érzését nyújtja, hogy jelentést adunk ennek a helyzetnek, hogy ez egy másfajta élet, de ugyanúgy lehet egy teljes élet, sőt, ugyanúgy egy teljes élet lesz, és próbálunk egy rugalmas jövőképet építeni magunknak és a családunk, gyermekünk számára. Ami nem segít az, hogyha érzelmileg elzárkózunk, elnyomjuk az érzéseinket, önmagunkat hibáztatjuk, fenntartjuk ezt a folyamatos készenléti üzemmódot, ebből nem tudunk megpihenni, illetve ha mindig a teljes kontrollra törekszünk, ez minden esetben mindenki számára egy lehetetlen törekvés, és ez egy kulcstényező egyébként, hogy hogyan tudunk alkalmazkodni az életünkben felmerülő nehézségekhez, hogy megtaláljuk azokat a reálisan kontrollálható területeket az életünkben, amiket valóban tudunk kontrollálni, és nem törekszünk arra, hogy mindent a kezünkben tartsunk. És a reziliencia fogalma is még ide kapcsolódik, ami a rugalmas ellenálló képességet jelenti, így egyszerűbb megfogalmazásban, vagy érthetőbb megfogalmazásban. Úgy tudjuk ezt elképzelni, mint egy fát a szélben, hogyha rugalmasan tud a környezeti viszonyokhoz alkalmazkodni, akkor meghajlik csak, és aztán visszatér az előző állapotába, ha pedig nem tud rugalmasan alkalmazkodni, akkor eltörik a törzse. Ez nem egy velünk született tulajdonság, ezt tanuljuk az életünk során, és mindig dinamikusan változik. Természetesen vannak jobb és rosszabb napok, és ez is teljesen rendben van. Amit tud támogatni minket abban, hogy minél ellenállóbbak legyünk, és minél rugalmasabban kezeljük a nehéz helyzeteket, az, ha van egy biztonságot jelentő kapcsolati hálónk, rendszerünk, barátaink, családtagjaink, akikre tudunk számítani, egy tágabb támogató közeg, akikhez tudunk fordulni. Ha információkkal rendelkezünk az adott nehézséggel kapcsolatban is, hogyha meg tudunk élni egy érzelmi biztonságot. A mesterséges intelligencia ezek közül hozzájárulhat az információknak a megtalálásához, növelheti a rugalmas gondolkodásunkat, tud megoldási lehetőségeket kínálni, és tanít probléma megoldó készségeket, ugyanis ha felteszünk neki egy kérdést, akkor ő már is megszemélyisítem, én magam is, szóval, hogy adni fog olyan megoldási stratégiákat, amiket be tudunk építeni a hétköznapunkban. Amit nem tud viszont biztosítani, és ez nagyon fontos, hogy ő nem tud egy érzelmi kötődést, nem tudunk vele kialakítani, bár
sokunkban azt gondolom, hogy felmerül ez a lehetőség, hogy olyan jól meg tud minket érteni, de ez nagyon fontos magunkban tudatosítani, hogy ez még mindig nem, ez csak egy technika, és nem egy személy, akihez bármilyen kötődési kapcsolatot ki tudunk alakítani, és nem tud egy ilyen közös megnyugvást, az korregulációt biztosítani a gyermekünk és köztünk, nem tudja helyettesíteni a személyes jelenlétet, a valódi társas támogatást, az odafordulást és az emberi kapcsolatokat általánosságban. Sokunkban talán igazán nincs is letisztázva, hogy mi is az a mesterséges intelligencia, csak berobbant az életünkbe, és hirtelen mindent gyakorlatilag átitatott, és már nem lehet elkerülni ezt a fogalmat, minden beszélgetésben, vagy egyre gyakrabban megjelenik az AI, vagy EMI-nek a kifejezése, azt lehet erről nagyon egyszerűen megfogalmazni, ez ennél sokkal bonyolultabb, de erre most egyrészt nincs szükségünk a megértéshez, másrészt biztosan nem is tudnánk ebben az előadásban áttekinteni, hogy mit jelent, de ami ránk, vagy nekünk fontos, hogy tudjuk, hogy ez egy olyan számítógépes program, amelyet emberek tanítottak be óriási mennyiségű adat felhasználásával, hogy emberi gondolkodásra emlékeztető feladatokat végezzen, tehát szöveget írjon, tudjon képeket elemezni, felismerjen mintákat, és válaszoljon a kérdéseinkre. Viszont tudnunk kell, hogy nem gondolkodik ez a program, ő megtanult mintákat, és azok alapján válaszol, és nem úgy érti a világot, mint egy ember, igazából szavakat rak egymás után, és ez nem is egy egyetlen program, hanem sokféle technológiát ötvöz, beleértve a szövegértést, képelemzést, előrejelzéseket. Valójában az életünk számos területén már egészen aktívan és jelentős befolyást bíróan használjuk az EMI-t. Használjuk szöveges asszisztensként, itt a leggyakrabban, leginkább ismert nagy nyelvi modell a ChatGPT, azért is a legismertebb, mert ő robbant be először a piacra gyakorlatilag, és akkor követték a többi nagy cégeknek a saját nagynyelvi modellei, úgy, mint a Claude, a Gemini, és a Copilot, a Gemini, a Microsoft, nem bocsánat, ő a Google-höz, és a Copilot pedig a Microsoft rendszeréhez kapcsolódik. De használjuk még képgenerálásra, ugye ezt már valószínűleg nagyon sokan próbálgatták, a szöveg és a nyelvnek az értelmezésére, vagy a helyesírásnak a kijavítására, tehát hogy a helyesírási hibák kijavítására, de fordításra is, kép és kamera használatkor itt az arcfelismerési rendszerek például manapság elég vitatott témánk a hétköznapokban, de ugyanígy időjárás elemzés tekintetében az útvonaltervezésben is ott van, a vásárlásaink terén az ajánlórendszerek, amik ajánlanak nekünk bizonyos termékeket, vagy a csalás megelőzés témájában is megjelenik, és az egészségügyben, ami egyébként rendkívül hasznos már rákszűrési területeken, vagy bőrelemzési, orvosi technikaként használják, de hang és beszéd vonatkozásban is jelen van, ugye az asszisztensek, mint a Siri, vagy az Alexa, is már tényleg aktívan jelen van az életünkben, és hát a közösségi médiát is gyakorlatilag áthatja a mesterséges intelligencia hírfolyam vonatkozásában, a feliratkozásoknak a lebonyolításában. És hogy hogyan működik, egyszerűen ez a technológia olyan, mint egy szorgalmas diák,
aki így az internet szövegeinek a nagy részét elolvasta és megtanulta, hogy hogyan épülnek fel a mondatok. És amikor kérdezünk, akkor ő ebből a tudásból rakja össze a választ, azaz a legvalószínűbb következő szót fogja kiválasztani, amikor felépít egy mondatot. Valójában így beszélgetnek velünk ezek a nagy nyelvi modellek. Nem keresnek ki a válaszokat, hanem megfogalmazzák azokat pont úgy, mint aki nagyon sokat olvasott. Ugyanakkor felléphetnek ebben is ilyen hibák, ahogy a válaszokban. Ezt hallucinációnak nevezzük, így ez azt jelenti, hogy kitalálhat olyan dolgokat, amik egyébként, ha kérdezünk, mindenképpen válaszolni fog valamit, és ha nem talál rá vonatkozó választ, ami helyes, akkor kitalálhat egy erre vonatkozó narratívát, vagy adatokat, vagy bármit, és ez egyébként nagyon ritkán fordul elő, de fontos, hogy tudjunk erről, és különösen az orvosi diagnózisok, vagy témákban fontos, hogy ellenőrizzük, hogy milyen választ adott nekünk például a ChatGPT. És ez minden hasonló eszközre ugyanúgy vonatkozik, és a nagy nyelvi modellek, mint a ChatGPT, a Claude, a Gemini Copilot, ezek mind a mesterséges intelligencia egyik formái. De ugyanakkor nem csak csevegni tudunk velük, hanem használhatjuk információkeresésre, a képek értelmezésére, a dokumentumoknak az elemzésére tudunk leírás alapján képeket generálni, egyszerű, vagy fordításokat készíteni, egyszerűsíteni a szövegeket, és amit is szülőként a hétköznapokban például hasznosan tudjuk, vagy hasznosítani tudjuk a mesterséges intelligenciát, akár a lehetőség, hogy gyermekünknek a nevelése vagy fejlesztése kapcsán, hogy például, ha megvan a fejlesztési terv, amit a gyógypedagógustól kaptunk, akkor megkérhetjük arra, feltölthetjük, és megkérhetjük, hogy egyszerűen magyarázza el, hogy miről szól ez a tervezet, hiszen gyakran olyan szavakat használunk szakemberként, amíg egyáltalán nem biztos, hogy közérthetőek bárki számára. De készíthet nekünk például vizuális napirendet, amire egy nagyon klasszul lehet használni, meg tud fogalmazni nekünk egy levelet az iskolának, amit el szeretnénk küldeni, javasolhat nekünk játékos gyakorlatokat otthonra, és a megküzdési stratégiák terén is tudjuk használni a nehéz napokon. Ami fontos ilyen szempontból, amire figyelnünk kell, az az adatbiztonság, sokan aggódnak emiatt. Azt lehet erről tudni, vagy azt kell tudni, hogy az ingyenes verziók a beszélgetéseinket felhasználhatják arra, hogy tanítsák ezt a programot, de ez teljes mértékben egy gépi folyamat, tehát nem úgy kell elképzelni, hogy ezt valaki olvassa, hanem egyszerűen újra tanítja ezt a rendszert a felhasználóknak a visszajelzései, a leggyakoribb kérdései alapján például. Erről most már kezdenek kijönni kutatások is, hogy milyen témákban kérdezik leggyakrabban az emberek a mesterséges intelligenciát. Azt jó tudni erről, hogy ez kikapcsolható a legtöbb eszközön, és letiltható, hogy felhasználja az adatainkat, és ezek mellett is tovább működik minden funkció. A fizetős verziók egyébként alapból magasabb szintű adatvédelmet biztosítanak, a céges előfizetéseknél pedig ez eleve nagyon szigorúan szabályozott és kikapcsolt. És amikor kikapcsoljuk ezt a funkciót, akkor gyakorlatilag tényleg nem nagyobb kockázat, mint megírni egy e-mailt és elküldeni, vagy a Google Drive-ot használni, vagy bármilyen online ügyintézést lebonyolítani. Kikapcsolni nagyon egyszerű, egyébként nem egy bonyolult folyamat, és nagyon rövid idő alatt meg tudjuk tenni. Ilyen szempontból tehát ne féljünk használni a mesterséges intelligenciát.
az nagyon fontos, hogy jól tudjunk kérdezni, és ez azt biztosítja, ha minél jobban körülírjuk az adott helyzetet, és minél több információt adunk meg, például a ChatGPT-nek, annál jobb választ fog tudni nekünk adni. Túl általános például, ha azt kérdezzük, hogy hogyan kezeljük a dükkitöréseket, sokkal pontosabb választ fog tudni adni. Arra is fog válaszolni, csak egy nagy valószínűséggel nem azt, amit valójában várunk tőle, de ha megadjuk neki a kontextust, hogy milyen helyzetben vagyunk, például, hogy van egy 8 éves gyermekünk, akinek ADHD diagnózisa van, és az iskola után kitöréseket tapasztalunk nála, akkor milyen stratégiákkal tudunk otthon segíteni a gyermekünknek, és erre már is konkrétabb javaslatokat tud adni. És megkérhetjük azt is, hogy milyen stílusban válaszoljon nekünk, például, hogy laikusként is érthető legyen, vagy szülőként legyen hasznosítható a válasz, de azt is megkérhetjük, hogy szakemberként fogalmazzon nekünk. Én gyakran használom a ChatGPT-t, és alapvetően szakemberként fordulok hozzá, és amikor szülőként kérdezek, akkor is szakembereknek megfelelően válaszol, de megkérhetném arra, hogy ebben az esetben szülőként kezeljen engem. Igen, hát mindig tudunk tovább finomítani, tehát ha kapunk is egy választ, akkor mindig megkérhetjük, hogy egyszerűbben válaszoljon, vagy több példát hozzon, vagy specifikusabban meg tudjuk adni az életkort például, és mindig emlékezik ránk, tehát nem kell ugyanabban a chat folyamban, nem kell ismételni azt, hogy hány éves például a gyermekünk, vagy milyen diagnózis. Tehát ha ezeket már egyszer megtárgyaltuk, akkor azok a memóriában tárolódnak. És létre tudunk hozni projekteket, amik ilyen dedikált munkaterületek, úgy tudjuk elképzelni, mint egy mappát, például a számítógépünkön, ahová berakunk mindenféle dokumentumot, akár orvosi leleteket, akár a gyermekünkről készült videókat, és akkor ezek egy helyen rendszerezve fognak tárolódni, amikkel aztán a mesterséges intelligencia tud egyszerre manipulálni, és egyszerre hát úgy manipulálni, hogy felhasználni ezeket az adatokat, és ennek mentén a legpontosabb válaszokat adni a számunkra. Ha nem szeretnénk, sokan használjuk otthoni fejlesztésre ezeket a nagy nyelvi modelleket, a diagnózis értelmezéséhez, vagy célok, fejlesztési ötleteknek a kitalálásához, és egyébként sok esetben ez egészen jól is tud működni, nyilván vannak korlátai, és nyilván minél pontosabb információkat adunk neki, annál jobb ötleteket fog a számunkra is biztosítani. De ahogyan az előbb is már volt róla szó, az iskolaügyek terén is tudjuk használni, és szülőként a megküzdés terén is tud nekünk segíteni, akár feltöltődés, akár ventilálás szempontjából. Azt, hogy melyiket válasszuk, az kicsit hasonló, mint amikor autót választunk, mindegyik egy kis autó és egy terepjáró is jó, csak nem mindegy, hogy mire használjuk. Vannak a gyorsabb, egyszerűbb modellek, ilyen a ChatGPT is, előfizetés nélkül, ami receptekre, levelekre, fordításra, ötletelésre, nagyon sok mindenre jó, és nagyon gyors választ biztosít, és ugye ezért nem kell fizetnünk. És vannak az okosabb, ám lassabb és gondolkodó modellek, ezek általában ilyen projekt alapúan működnek, nagyon sok dokumentummal tudnak egyszerre mahinálni, nagyon összetett helyzeteket tudnak értelmezni és megoldani, ezek sokkal lassabbak, de ugyanakkor sokkal alaposabbak, és ezek már előfizetéses lehetőségek. Az nyilván praktikus, hogyha egy egyszerű modellel kezdünk, és hogyha úgy érezzük, hogy ez hasznos, vagy sokat segít, akkor előfizetésre tudunk váltani egy okosabb rendszerre, ami
valakinek sokat tud segíteni. És akkor a megküzdéssel kapcsolatosan hogyan segíthet nekünk a mesterséges intelligencia? Ugye az információ kérdezés és rendszerezés szempontjából egy egészen klasszul használható eszköz lehet a számunkra. Ez magyarázhat nekünk jogszabályokat, áttekinthetjük az ellátórendszert, fejlesztési lehetőségeknek a tárházát, ami már eleve egy biztonságérzetet tud számunkra teremteni, de felkészíthet minket orvosi vizsgálatokra, szülői értekezletekre, szakértői bizottsági találkozókra, például tud nekünk egy kérdéssort összeállítani, amit magunkkal tudunk vinni, és ez csökkenti a stresszt az adott helyzetben, magabiztosabbnak érezhetjük magunkat, és könnyebben fel tudjuk tenni a minket foglalkoztató, akár szorongató kérdéseket. És mentálisan is tehermentesíthet minket, mert olyan dolgok, amik például egy kisgyerek nevelése mellett rendkívül időigényesek és sok mentális energiát igényelnek, azokat meg tudjuk vele tenni, például egy levelet megfogalmazni az intézménynek, vagy akár egy otthoni időbeosztást tervezni, ezzel csökkenteni a, az ezzel kapcsolatos terhelésünket, és tudja strukturálni, és ezt a sok-sok információt, amit egyébként mondjuk megkérdeztünk tőle. Ami fontos, hogy ezáltal a kontrollélmény egyébként növekszik, és igen, és a problémafókuszú megküzdésnek az egyik leghatékonyabb eszközei a mesterséges intelligencia által nyújtott ezen lehetőségek. Az érzelemfókuszú megküzdés terén nagyon megosztó ez a kérdés, de egyébként hát elég jól tud működni, nagyon támogatóan tud hozzánk szólni, vagy tudnak hozzánk szólni ezek a nagy nyelvi modellek, segítenek normalizálni az adott érzéseket, vagy helyzetet, hogy teljesen rendben van az, hogy egyszer érzek gyászt, vagy reményt, és reményt, hogy ez nem jó, vagy nem rossz, és ez is nagyon jó ebben, hogy azonnal elérhető, és tényleg a 0-24 órában gyakorlatilag bármikor tudunk hozzáfordulni, segíthet a katasztrofizálást csökkenteni, azaz, hogy mindig a legrosszabb kimenetelre számítunk, és egy reálisabb perspektívát adni számunkra. Csökkentheti ilyen formában az izolációt is, különösen vidéken, például mert anonimitást biztosít, és nincs közben, nem éljük meg a stigmatizációt. Viszont az nagyon fontos kihangsúlyozni, hogy kapcsolati szinten nem helyettesít semmilyen szakembert érzelmi szempontból. Tehát ebben a legkevésbé tudunk rá igazán mélyen számítani. A jelentés központú megküzdés szempontjából tud nekünk egy ilyen belső történetet, narratívát segíthet nekünk ennek a kialakításában. De a gyakori kérdés az, ami felmerül bennünk, hogy miért pont velünk történik ez, és segíthet átvinni, vagy átkeretezni az adott helyzetet, hogy még mit taníthat nekünk ez a helyzet, hogyan tudunk vele lenni. És igen, ebben segítség a narratíva formálásban, az értékeknek a tudatosításában, és ezt a kaotikus érzelmi káosz élményt, ezt segít struktúrálni. Ami ennek viszont komoly veszélye, hogy eredményezheti azt, hogy túl korán keretezzük át ezt a nehézséget, és így elkerüljük a valódi érzelmi feldolgozást, ami viszont megkerülhetetlen egy igazi gyászfolyamatban, vagy hát nem igazi, de hogy a gyászfolyamatnak a megélésében. És ez semmiképpen sem pozitív, hogyha nagyon gyorsan elnyomjuk az érzéseinket, mert úgy érezzük, hogy
a mesterséges intelligencia megoldotta helyettünk ezt a helyzetet. Nem gyorsítható fel ez a folyamat, nem is, ne is törekedjünk erre, mert tényleg pszichésen ez nem egy jó irány, ez egy időigényes folyamat, erről Eszter is már beszélt az előző előadásban. És azt is nagyon fontos tudatosítanunk, hogy azt, hogy rengeteg információt szerzünk egy adott témáról, az nem azt jelenti, hogy kompetens is válunk az adott témában. Lehet, hogy rengeteg információnk lesz, de ez nem biztos, hogy segít, inkább fokozza a szorongást, és egy ilyen döntési paralízist vagy bénultságot okoz, ami igazából semennyire nem előrevívő, hanem inkább egy újabb ilyen stressz helyzetbe zár be, megteremtheti annak az illúzióját, hogyha mindent elolvasok, akkor tudom kontrollálni a jövőt. Itt a kontroll szempontjából sem egy jól támogató technológia ez. A túltervezés szempontjából ez egy szorongásvezérelt megküzdés, és van ez a fogalom, a technostressz, ami így a napjainkat már egyre inkább áthatja, és ez a ChatGPT-re és a hasonló modellekre nagyon jellemző, hogy éjszakában nyúlóan tudunk benne kérdezni, kényszeresen tudunk keresgélni információkat, közben ellentmondásokba ütközünk, és folyamatosan összehasonlítgatjuk az információkat, és valójában az egészből egy ilyen káosz tud kialakulni. A kompetencia birtokában viszont ott vannak a szakemberek, akik ebben a nagyon sok információs káoszban tudnak nekünk segíteni abban, hogy minél jobban eligazodjunk, és hogy ebből valóban egy kompetens, tehát hogy igen, szóval hogy ebből valóban úgy jöjjünk ki ebből a helyzetből, hogy olyan tudásunk van, ami magabiztosságot tud nekünk adni a helyzetnek a kezelésében. Sajnos olyan szempontból sem szerencsés ezeknek a modelleknek a túlzott használata, hogy egy ilyen elkerülő megküzdést tud generálni, illetve az érzelmeknek az elnyomását vagy megkerülését. Ilyenkor fokozódhat az izoláció, hogyha a mesterséges intelligencia válik az elsődleges érzelmi támasszá, akkor a valódi kapcsolataink egyre inkább sorvadni kezdenek. Lehet, hogy azt gondoljuk, hogy mindent megértünk, de ezt valójában nem dolgozzuk fel mélyen, és ez különösen jelen van azoknál a személyeknél, akikre jellemző az információ túlfogyasztás, vagy például a magasan iskolázott személyek esetében. És igen, amit már a korábbiakban is említettem, hogy túl gyorsan történik meg az átkeretezés, és a gyászmunkának nem ad valódi helyzetet, és nem ad teret. És ez egy ilyen függőségi ciklusban, és a függőségnél nagyon fontos téma, hogy egy ilyen valódi függőséget tud kialakítani, van egy stressz helyzet, megkérdezzük az mesterséges intelligenciát, megnyugszunk, de aztán jön egy újabb bizonytalanság, és újra bekötődünk egy ilyen technológiához, ami gyakorlatilag teljesen el tud minket szakítani attól, hogy személyektől kérjünk segítséget, vagy szakemberektől. Amit továbbá nem tud a mesterséges intelligencia, hogy nem ismeri a konkrét gyermekünket, hiába adunk meg róla rengeteg információt, videókat, nyilván akkor sem fogja tudni, hogy milyen ő, milyen a személyisége, mi segíti igazán, minek körül, stb. És amit már sokat hangoztattunk, hogy a szakembert semmiképpen sem helyettesíti, és nem is diagnosztizál, ne próbáljuk meg erre használni, mert óriási tévedésekbe tudja belevinni az embereket, ami egyáltalán nem hasznos, és újból a stresszt fogja megerősíteni.
Nem szabad hozzá elkezdenünk érzelmileg kötődni, bármennyire könnyű is ezt megélni, nem fog nekünk egy közös megnyugvást biztosítani, csak emberi kapcsolatokban tudunk megélni, hogy egymás érzelmeit szabályozzuk. Persze úgy érezzük, mint hogyha megélnénk ezt a ChatGPT, de hogy ez valójában ez egy hamis élmény, és igen, soha nem fogja tudni azt biztosítani, hogy valaki figyelemmel a jelenlétével odafordul felénk, és hamis biztonságérzetet tud adni, pont amiatt is, hogy rengeteg információnk van, de ezek közül egyrészt nem tudjuk, hogy mi az, ami teljesen valid, nem biztos, hogy értjük ezeket az információkat, ezért fontos, hogy ezt valaki azért koordinálja, menedzselje, aki vagy ezen a területen kompetens. Igen, nem tud, azért ne bízunk rá döntéseket, amik különösen olyanokat nem, amik fajsúlyosak az életünkben, és ne engedjük, hogy az identitásunkat, személyiségünket valójában és erőteljesen befolyásolja. Tehát a mesterséges intelligencia egy eszköz, soha nem egy társ, nem egy terapeuta, és nem is egy szakember. Lehet információforrás, használhatjuk egyébként érzelmi ventilációra, amiben szerintem arra egyébként nagyon jó, hogy rá tudjuk zúdítani az összes érzelmi nehézségünket, és ezekre általában elég adekvátan is reagál, az adott helyzetet egyébként, az adott helyzetben tudja rövid távon csökkenteni a stresszt, de nyilván ez sem fogja helyettesíteni a személyes vagy családi kapcsolatainkat. Igen, mielőtt találkozunk egy szakemberrel, azelőtt tájékozódásra jó, és arra is szeretnénk bíztatni a szülőtársakat, hogy vigyék be a fejlesztésekre azokat az információkat, amiket a chat közben megszereztek, mert nagyon jó, hogyha ezek nem ilyen eltitkolva történnek, hanem ezekről nyíltan tudunk beszélni. Mi is tudjuk, hogy a mesterséges intelligencia már abszolút jelen van az életünkben, a szülők életében, gyakorlatilag mindenki használja, és egyébként sokszor nagyon jól lehet használni ezeket a modelleket, és ha együtt tudunk ezekről a megoldási stratégiákról, vagy lelki támogatásokról gondolkodni, az abszolút támogató jelleggel tud hatni. És ha tudunk magunknak egy időkeretet megszabni, az is nagyon jó, csökkenti azt, hogy ráfüggjünk erre a használatra, és ne csúszunk bele az éjszakában nyúló keresgélésekbe. Azzal most már nem húznám az időt, hogy összefoglaljam az előadás tartalmát, mert elég sokat beszélgettünk ezekről a témákról. Így a végére csak felvillantanám a felhasznált irodalmakat, és köszönöm szépen a figyelmet mindenkinek. Ha felmerülnek kérdések, akkor azokat majd a chatbe várjuk. Igen, és a chatben egyelőre még kérdés nem, néhány üzenet látható számomra. És hát Timi ugrált a saját szülői és szakemberi szerepében, de azért ő most elsősorban szakember volt, és most egy olyan szülő következik, aki meg szakember is, és de most szülőként van jelenleg inkább, ha én ezt jól tudom, Eszter. Igen, akkor megszólítom Dorkát, akit akkor, hogyha képernyőn te is meg tudod nyitni. Dorka, Itt vagyok, igen. jó. Sziasztok, látok, remélem. Köszönjük neked is, és Tündinek is, a másik édesanyjának is a türelmeteket, és a kitartásotokat. Reméljük, hogy a gyerekek is jól bírják, így a háttérből.
Úgyhogy akkor mi sokat beszélgettünk Dorkával, és akkor most van egy néhány kérdés, ami mentén végig fogunk menni, és akkor együtt készültünk erre az alkalomra. Hogy először arra kérlek, hogy mutasd be picit a családotokat. Sziasztok, én Dorka vagyok, egy 7 gyerekes édesanya, és a férjemmel együtt egy 4 fős család rendszerében létezünk, de a 4 fő mellé még azért beleszámolnám a 2 kutyánkat, mert egyébként a gyereknevelésben is nagyon-nagyon fontos szerepük van. Ö, Van egy lassan 3 éves kislányunk, Abigailnek hívják, ő látássérült, és van egy lassan 11 hónapos látó kisfiunk is. Látássérült kislányotok, ő az elsőszülött, és Mhm. ahogy Bizony. az elsőszülött kislányotok, hogy az, hogy ő neki ez van vele, ez mikor, hogyan, miből észleltétek, éreztétek, hogy nem úgy alakulnak a dolgok, ahogy gondoltátok. Nagyon tudtam kapcsolódni az előadásnak arra a pontjára, amikor említettétek, hogy milyen extra nehézségeket tud jelenteni az, hogyha valaki szülővé válik, és mellette pont egy sérült gyereket nevel. Úgyhogy én úgy érzem néha magam, mint hogyha soha nem is lettem volna igazán első gyerekes szülő, mert nem azok a problémáim voltak, mint a körülöttem lévőknek, de az egész onnan indult, hogy a születés után egy picit rendben volt az adaptációja fizikailag, viszont nagyon-nagyon nehéz volt a szoptatás eleje. Szoptatási tanácsadóval is egyeztettünk, mondták, hogy de hát csak a közel kell vinni, és látja a melbimbót, és nyitja a száját, és ez az én lányomnál abszolút nem volt, így semmilyen reakciója nem volt. Láttam, hogy egyre többször, mint hogyha naplementézne, ez ugye az a mozgás, amikor így nagyon lefele tartja a szemét egy ember, vagy így cikázott jobbra-balra a szeme. Erre még státuszvizsgálatokon azt mondta a védőnő is, meg a gyerekorvos, hogy ez még rendben van, lehet, hogy csak nehezebben adaptálódik, stb. És a 3 hónapos státusz után én meguntam ezt a bizonytalan helyzetet, mert azt éreztem, hogy nem haladunk sehová előre. Csak a hangom alapján ismert meg, hogyha csak úgy beléptem a szobába, akkor nem tűnt föl neki, hogy én vagyok az, vagy nem kapta oda a fejét hangokra. Ez utólag feltűnőbb egyébként, mert a kisfiam ugye lát, és már amikor megszületett, akkor egyértelmű volt, hogy a szemembe tud nézni, és ez a lányomnál nem volt így, és akkor mentünk el, vagy vittem el én egy magánszemészhez, egy idősebb hölgyhöz az Istenhegyi klinikán, aki megpróbálta megvizsgálni, ugye elég sikertelen volt, nem volt együttműködő, Abigail ugye akkor volt 3 hónapos, meg szerintem látta, hogy valami komolyabb állunk szemben, csak nem ő akarta a diagnózist mondani, ezért sürgős beutalóval tovább küldött minket a Sote Mária utcai klinikájára, és egy pár héten belül be is jutottam. Egyrészt azért, mert súlyos esetnek tűnt, másrészt meg azért, mert volt benfentes segítségem, aki sotés és tudott egy kis protekcióval minket beljebb vinni az ajtón, és 23. augusztusában volt ez a vizsgálat, amikor kiderült, hogy pigmentált a retinája, ez azt jelenti, hogy sóbor szórású, a retina sejtjei el vannak halva, és ezért ilyen elhalt darabkaként jelennek meg. Pupillatágításos vizsgálat során látszik egyébként. És így derült ki maga az, hogy fizikailag mi a gond a lányommal, vagy lányunkkal, és egy fél év múlva volt a genetikai vizsgálat, annak az eredményére mondjuk elég sokat kellett várni, de ez alapján derült ki, hogy Leber-féle vaksága van, és azon belül is egy NMNAT1 nevű gén hibás működése miatt történt ez az egész vele. Igen. Itt a Dorkával veled való beszélgetésből az kiemelkedett, hogy így ennek a sejtésnek, ennek a megérzésnek milyen nagyon fontos szerepe van, és fel is hívod talán sokszor a szülők figyelmét, sorstársak figyelmét, hogy
figyeljenek a megérzéseikre, mert hogy az nagyon, Igen. nagyon fontos lehet. Bízunk magunkban egy kicsit. Igen, hogy a Igen, hogy szülő, kompetens szülők vagyunk. így van. Amikor ez a diagnózist közölték, hogy akkor azt hogy közölték, hogy Mm. ennek a kicsit még egy pár mondat. Igen, egyrészt én, amikor a vizsgálat közben ugye ott voltam, nem kellett lefognom a bigélt, hanem asszisztens fogta le, miközben ugye vizsgálták, mert ilyen pici baba még vergődik ilyenkor, nem együttműködő, de amikor az orvos fölnézett, és ugye mondta a rezidensnek, hogy a retina pigmentált, akkor én bennem felkapcsolódott egy lámpa, mert nagyjából pár személyzeti kórképet ismerek, így saját érdeklődés miatt, és azért sejtettem, hogy nagyjából mit akarhat, de úgy, ahogy ezt ilyenkor protokollszerűen kell is csinálni, nagyon profi módon behívtak külön az orvosi szobába, a rezidens volt ott, meg a doktornő. Ugye a rezidenseknek nagyon fontos ezekről tanulni, és a bigél eset is egy kicsit ilyen ritkább. Öm, és úgy beszéltük át először azt, hogy először kérdezett, hogy ezt látták, tudok erről valamit, mert neki feltűnt, hogy a szememből, hogy értem, hogy miről van szó. Utána elmondta azt, hogy ez milyen kórképeknek a tünete lehet, illetve beszéltünk arról, hogy terhességem során voltam-e beteg, vagy milyen betegségeim voltak, van-e a családi háttérben bármi, amik indokolhat ilyesmit, de ugye ez nem volt. Öm, és akkor utána ugye beszéltünk arról, hogy mik a további lépések. Ugye egy ilyen pici gyereknél még nem miután még nem volt genetikai vizsgálat, nem tudták, hogy most pontosan ez miért történik, és akkor egy párféle utat felvázoltak, illetve javasolták, hogy kezdjük meg a fejlesztést. Úgyhogy az a jó, hogy még ebben az irányban is elindítottak minket. Ugyan nem ez volt a fókusz, de legalább említették, és ez fontos. Akkor ennek kapcsán, hát el is jutottatok hozzánk, tehát mi már elég hamar találkoztunk Igen. veletek, és hogy ugye, amiről beszélgettünk is, hogy azért hát közöltek egy nagyon komoly diagnózist veletek, ez kiderült, aztán ugye később körvonalazódott, hogy ez pontosan mi áll a hátterében, de hogy ez akár az első, akár a genetikai vizsgálattal hozzá téve, hogy ezt a veszteséget, vagy ezt a gyászfolyamatot, ezt ti megéltétek-e, teret kapott-e az életetekben, vagy hogy is volt ez? Igen, én nem félek gyász folyamatnak nevezni, hiszen tényleg egy ideális képnek az elvesztéséről beszélünk. Senki nem arról álmodozik, amikor várja a babáját, hogy egy ilyen utat kell elkezdeni, és ez nem a gyerekek hibája, hanem egyszerűen csak így működünk. Öm, Bár egy olyan furcsa megérzésem volt, ugye nekem volt egy vírusos fertőzésem, ami után én nagyon furcsán éreztem magam, és végig ott lebegett fölöttem a Damoklész kardja, hogy hát nem tudom, hogy rendben lesz-e minden. De az biztos, hogy egy jó pár napig sokként ért minket, és csak hát emlékszem arra, hogy milyen kiüresedett voltam én is, meg a férjem is. Csak úgy robotként működtünk egy pár napig, és akkor utána én általában úgy szeretek megküzdeni dolgokkal, hogy akkor kitalálom, hogy mik a következő lépések, és arra fókuszálok, hogy rendben, akkor most írjuk meg a szakszolgálatnak a levelet, hogy erről van szó, és segítséget kérek. De akkor közben, amíg vártam a válaszukra, eszembe jutott, hogy hát mi lenne, hogyha előszedném a Facebookot, megnézném, hogy van-e ilyen jellegű Facebook csoport, volt is, és így kerültünk kapcsolatba Bóri Ágival, aki azóta is segíti a mi útunkat, és ezért nagyon hálás vagyok neki, és ő nagyon sokat segített abban, hogy minél hamarabb bejussunk vizsgálatra, hiszen ugye mindig telített azért a, a szakszolgálat is, nincs egyszerű dolguk. És ahogy így haladtunk, ugye már a fejlesztés folyamatában is később, ezek az apró sikerélmények, az, hogy Abigail hogyan fejlődik, milyen újdonságokat tud, fölismertem azt, hogy meg vissza is jeleztétek, hogy nagyon jól reagál a különböző módszerekre, egyre motiváltabb, egyre inkább
kifejezi önmagát, kapcsolódik velünk, ami nekem nagyon fontos volt. És ahogy ezek haladtak, ez egy nagyon nagy örömet okozott nekünk, és ez segített szépen lassan végig az úton, de ennek ellenére persze volt azért egy ilyen védőhálóm, volt egy pár barátom, megvan is, akikkel tartom a kapcsolatot ebben a témában, a családomban, főleg anyukám, meg a nagymamám az, akik így úgymond a mi kis családi körünkön kívül érzelmi támaszt tudtak adni igazán. Egyéb támaszt mondjuk így a fejlesztések miatt ugye kevesebbet tudtam főzni például, ebben a férjem anyukája segített nagyon sokat, tehát így a nagyon apró kis elemekből áll össze, és érdemes elfogadni minél több segítséget szerintem ahhoz, hogy ez működjön, hiszen ez sok energiát kivesz a szülőkből is. Így van, hogy ahogy így mondod is, hogy így vissza is köszön az, hogy az érzelmeknek is kellett teret adni, de hogy a problémafókuszú megoldások, az irányvonal, az téged sok mindenen átsegített, és utána pedig az az értelmezés, hogy láttad, ahogy Mhm. fejlődik a Igen, vigél, hogy láttad, hogy hogyan alakul az ő képessége, hogyan tudsz hozzá kapcsolódni, hogy tulajdonképpen el is igen, mondta, és hogy így a társas támasz szerepét a szűkebb családodban, és a tágabb családodban is, és a baráti közegben is, és a fejlesztőkben is, ezt mind-mind fel tudtad sorolni, igen. hogy ez Még mennyi. talán egy apróság lehet az, ahogy ez főleg már akkorra érvényes, amikor már ugye a mozgásfejlődésében haladt előre a Abigail, tehát ez az 1 éves kor és a fölött, mert ugye van egy csúszás azért a mozgásfejlődésben ilyenkor. Amint eljutottunk arra pontra, hogy már tudott ülni, mászni, akkor könnyebb volt már kimozdulni vele, és érdemes szerintem minél több helyzetbe bele menni, elmenni a játszótérre, elvinni boltba. Hiába, hogy először sírni fog 2 perc után, hogy az ismeretlen bevásárló kocsiban ül, és nem érti, mi történik, és vissza kell venni a kezembe, és tolom a bevásárlókocsit, de a gyerek a kezembe van. Mm, Bele kell menni, a komfortzónán egy kicsit kívül kell mozdulni ahhoz, hogy minél többet begyakoroljuk mi is, meg a gyerek is ezeket, Így van, és és így kis önbizalmat nyerjen ő is igen, igazából. egyrészt, hogy ő neki is, tehát a vele való kapcsolatotok nagyon-nagyon szépen Igen, alakult, és én így azt hallottam ki, vagy hallom ki az elmúlt években is, meg még a mostani beszélgetéseinkből is, hogy így azt láttátok, hogy ő minden területen fejlődik, a látássérülésének megfelelő jó ütemben, és hogy olyan az, hogy mi minden segített téged, hogy te jó szülőnek éljed meg magad, ezt most felvetetted azt, hogy egyrészt, hogy belemertél menni igen, helyzetekbe, láttad a végén fejlődését, és még tudsz-e olyat mondani esetleg, ami igen, erősítette a szülői kompetenciádat. igen. Szerintem nagyon fontos együttműködni a szakemberekkel, hiszen ők persze a gyerek érdekeit is képviselik, de ezzel együtt a szülőit is, hiszen, ahogy említetted is, ez egy rendszer, amiben együttműködünk, és ugye mi a gyerekeinkkel korregulálunk folyamatosan. Tehát ahhoz, hogy a gyerekünk pozitívan élje meg az életét, teljesnek érezze magát, ahhoz ugye a mi stabilitásunk is kell, és ez a stabilitás az nagyon sokat adsz te is a mindennapokban, amikor ugye szülőkonzultációra tudunk jönni, lehet, hogy csak apró dolgokról beszélünk, de ezek szerintem nagyon fontosak. Nagyon fontos a gyógypedagógusnak is a szerepe, visszajelez arról, hogy hogyan ment egy fejlesztési alkalom, vagy miben tudunk haladni előre, milyen feladatokat csináljunk otthon. Meg hát ugye, hogyha olyanról van szó, akkor ugye az orvosokban is érdemes bízni, mert nagy tudással rendelkeznek. Igen, hogy tulajdonképpen most már az, hogy mi egy csomó olyasmit is mondtál, hogy mi az, ami segíti a te megküzdésedet, ö, Igen. mi segíti, de esetleg vannak-e olyan dolgok, ami nehezíti, frusztrálja, amit most így vissza tudsz tekinteni? Igen. Ez segíteni még segítheti egyébként a kapcsolódó nevelés. De ezek az régi új módszerek azért nagyon jók. Ugyanúgy jó kapcsolatot lehet a gyerekünkkel is
kialakítani, akár a BLV során, ugye ez a falatkás hozzátáplálás, ilyesmi, de ami nehezítheti, hát természetesen ilyen társas helyzetekben azért a külső környezetnek a furcsa reakciói azok van, hogy egy kicsit hátráltatják, vagy öm, néha reagálok valahogy, és utólag gondolkodom el, hogy most akkor ez volt a helyes hozzáállás, vagy lehet, hogy inkább nem kellett volna megszólalni, vagy pont, hogy meg kellett volna szólalni a gyerekem érdekében, mert ugye, ahogy benne is volt az egyik előadásban, ugye folyamatosan mi ilyen valamennyire állatorvos lovak vagyunk a mindennapjainkban, egy kicsit így feltűnőbb, vagy ugye próbálunk modellezni a gyerekeinknek is, és akkor ennek a kettősségének a harca van néha így az én saját lelkemben. Így van, amit még azt gondolom, hogy a jövőképetek alakulásában még talán az is, hogy egyrészt, hogy tehát egyrészt a megküzdésben én azt tapasztalom nálatok, hogy ilyen ügyesen helytáltok, azt, hogy kibővült a család, ez mind-mind megerősítette Bizony. a ti szülői megéléseteket, a családi rendszeretek rugalmasságát, de hogy még két mondat erejéig, Uh-huh. hogy a jövőképetek alakulásáról arról még van egy gondolatod, illetve hogy így ezzel kicsit üzenve is a szülőtársaknak. Ugye visszatérnek azért ezek a problémák más aspektusban. Például a Bigén integrált óvodába fog járni, és egy kicsit előre kellett, azt éreztem, hogy érdemes előre mennem, és beszélni az óvodavezetővel, mondjuk, hogy itt van egy ilyen gyerek, és azt a javaslatot kaptuk, hogy integráljuk, hogyha tudjuk. Tehát egy picit érdemes a következő lépést átgondolni, és az egy picit nekem segít, hogy a fejemben ott van, hogy akkor mi lesz majd a következő dolog, amit meg kell csinálni, és egy picit afelé terelni a folyót magát, ö, akár ilyen tettekkel, vagy akár a gyerkőcnek a felkészítésével is. Igen, hogy azt hiszem, hogy az hangosodik ki a veletek való kapcsolatot ismerve, vagy egyre jobban megismerve, hogy talán nagyon modell és példaértékű az a kapcsolata, hogy te a gyerekeidhez, a környezetet, a családodhoz is kapcsolódsz, és így itt a szakemberekhez is, hozzánk is kapcsolódsz, és már előkészíted az új kapcsolatokat is, és talán ami így az előadásomban is volt, hogy a kapcsolatokban nagyon-nagyon sok minden épül. Azt gondolom, hogy itt ez a megerősítő üzenet köztünk is, meg mások Igen. számára is. Igen, minél több személyes emberi kapcsolatra van szükség. Így van. Hálásan köszönjük neked, Dorka, kicsi lányodnak és egész családodnak azt, hogy ennyi mindent megosztottál. Sajnos most ennyi időnk van, de hát mi még folytatjuk a közös utat, és akkor hogy reméljük, hogy Tündi is kibírta várni, és az ő gyermekei is azt, hogy most ő Igen, itt következik. vagyok. Jaj, Sziasztok! szuper. És Tündi, nagyon hálásan köszönjük, hogy te is elfogadtad ezt a meghívást, és hogy abban a folyamatban, amiben benne vagyunk, ebből egy kis pici szeletet meg tudsz osztani. Ti vagytok az a család, akiknél így sok családot megkérdeztem, de sok családdal beszélgetek, és nekem is egy új téma lett ez a mesterséges intelligencia, de én úgy láttam, meg így veletek egyeztetve is, hogy ti nagyon-nagyon ügyesen és jól és sok mindenre használjátok, úgyhogy azért alakult úgy, hogy téged hívtunk meg ebbe a körbe. Először te is egy picit mutasd be a családotokat, jó? Rendben. Ö, mi is egy kétgyermekes család vagyunk, én Tünde vagyok, a férjem Dénes, és valóban nagyon sok mindenre használjuk a mesterséges intelligenciát. Lehet, hogy a szakmánkból kifolyólag is, ugyanis mind a ketten közgazdászok vagyunk. Úgyhogy rögtön felkaptuk rá a fejünket, mikor elérhetővé vált a mesterséges intelligencia használata. Persze akkor még teljesen más dolgokra használtuk. És van 2 gyermekünk, egy óvodáskorú kisfiunk, és egy 1,5 éves kislányunk, Luca. Ő az, akinek a kapcsán kapcsolódtunk hozzátok. Neki van speciális fejlődési igénye. Nagyon érdekes volt Dorkát hallgatni,
már nekem is a terhesség legelején volt egy előérzetem, amit egyáltalán nem tudtam hova tenni, és nagyon érdekes, hogy tényleg, hogy az édesanyáknak milyen előérzetei, megérzései vannak, ez valami hihetetlen. És egyébként az egész terhesség mondhatni zavartalanul zajlott, viszont a végén végül is egy hónappal hamarabb érkezett meg Luca sürgősségi császármetszéssel, ott is egy teljesen banális dolog miatt mindenki froclizott, hogy mekkora a pocakom, és hát addig-meddig mondogatták, hogy elmentem a kórházba, hogy nézzék már meg, hogy nem túl sok a magzatvíz, és kiderült, hogy az teljesen rendben van, de a köldögzsinór áramlási értékekre nagyon felhúzták a szemöldöküket. Jó se volt, de úgy igazán rossz se volt, de végül úgy döntöttek, hogy biztonságosabb lesz, hogyha a sürgősségi császármetszést elvégzik. És koraszülött osztályra került Luca, 2 napra légzéstámogatást is kapott, aztán hosszabb ideig maradtunk persze a kórházban, hogy egy kicsit tovább megfigyeljék, de annak ellenére, hogy kétszer már kétszer kék fény alá helyezték sárgaság miatt, úgy engedtek el minket, hogy minden rendben van, a legnagyobb rendben. Még külön rá is kérdeztem, hogy ne vigyem el plusz szakorvoshoz, valami plusz ellenőrzésre, fejlesztésre, D-vigyezhez, stb. És nem. És nagyon érdekes, hogy ebben meg mennyire ellentétes a tapasztalatunk Dorkával, mert ő mondta, hogy mennyire, hogy bízni az orvosokban, és hogy milyen nagy szaktudásuk van, és a mi útunkon meg sajnos nagyon-nagyon sok orvossal kerültünk kapcsolatba, és hálás vagyok egyébként nekik, mert valóban nagy szaktudásuk van, és nagyon sok mindenben tudtak tanácsot adni, meg előremutatást, de nagyon-nagyon sok mindenben tévútra vittek, vagy nem szóltak, vagy tévesen nyugtattak, és emiatt bennem egy olyan percepció alakult ki, hogy ne bízzunk az orvosokban, és lehet, hogy emiatt is fordultam ennyire a mesterséges intelligenciához, én főleg ChatGPT-t használok, és mindig ilyen másod-harmad véleményként használva mindent leellenőrzök sokszorosan, amit mondanak, és eddig sajnos az a tapasztalatom, hogy minden egyes alkalommal érdemes volt ezt megcsinálni, és valamikor kisebb pontosítás, valamikor meg óriási fordulat, de hogy tud hozzátenni a mesterséges intelligencia. Így van. Hogy már olyan sok mindent előre is vetítettél, ami így a beszélgetésünknek így a fonala, de az viszont egy nagyon fontos dolog, hogy először, tehát a ti életetekben elteltek nálatok is hónapok, mire valamilyen módon itt előkerült az, hogy itt valami még sincsen rendben. És tulajdonképpen nagyjából ezzel egy időben kezdtétek használni ezt az információ és lehetőséget, információszerzési, tájékozódási lehetőséget, a mesterséges intelligenciát? Nagyon érdekes, hogy akkor még nem kezdtük el használni, pedig már rögtön az így utólag visszagondolva, persze már ostorozom magam, hogy miért nem kezdtem el rögtön, már mikor még ki se vették a pocakomból Lucát, miért nem kezdtem el már akkor megkérdezni a ChatGPT-t arról, hogy mit gondol erről az egészről egyáltalán, hogy szükség van erre a császármetszésre, vagy nem. Illetve utána is az első időszakban, hogy akkor most a koraszülés kapcsán a mesterséges intelligenciát megkérdezni, hogy akkor milyen hasznos oldalak lennének, milyen hasznos közösségek, mire figyeljek, milyen fejlesztésre vigyem, milyen kontrollra vigyem esetleg, mert biztos, hogy felhívta volna a figyelmemet arra, hogy egy olyan baba, aki koraszülött osztályon akár csak 1 napot is töltött, 3 hónaposan jó lenne, hogyha egy fejlődés neurológus látná. Így van, igen. Ehhez képest gyakorlatilag Luca 7 hónapos korában kezdtük el tényleg így a mesterséges intelligenciát vele kapcsolatban használni, pedig addig is már rengeteg aggály volt, szakemberről szakemberre, orvosról fejlesztőre jártunk, mert nem anyai megérzés, nem volt megnyugtató gyakorlatilag a fejlődése. Mégis valamiért nem jutott eszünkbe, és ott 7 hónapos korában volt egy fejlődés pszichológiai vizsgálat, ami megállapította, hogy 3-4 hós szinten van, azért az egy sok volt,
Na és akkor kezdtem el használni, és onnantól kezdve tényleg fejlődési naplót vezetek, minden nap felírom a ChatGPT-be a napját, minden egyes orvosi dokumentumot feltöltök, kiértékeltetek, további kérdéseket teszek fel, megkérem, hogy fogalmazzon meg olyan kérdéseket, amit jó lenne megkérdezni az orvostól. Az orvostól kapott mondatokat, véleményeket betáplálom, megkérdezem róla, megkérdezem fejlesztési lehetőségekről, akár ilyen nagyobb vonalakban, hogy milyen irányvonalak jönnek szóba, akár olyan szinten tényleg a mindennapok tekintetében, hogy most éppen erre, hogy egy adott mozgás lépcső felé szeretnénk haladni, hogy akkor milyen kis apró gyakorlatot javasolna, vagy a kezét szeretnénk ügyesíteni, akkor arra milyen gyakorlatot javasolna. Igen, hát tulajdonképpen már el is mondtad, hogy mi mindenre használjátok, hogy körülbelül mikor kezdtétek, és hogy robbant be az életetekbe, és hogy így te is és Dénes is használjátok, és picit Igen. más struktúrában, de nagyon-nagyon sokat gazdagodik az információ, az a jelentésadás, és mindez ugye az a megküzdésnek a folyamatát ilyen értelemben támogatja, segíti, hogy elfogadható válik. A szakemberekkel való kommunikációt, szóval ezt mind-mind úgy látjuk, és így ezeket is be is hozod a közös térbe, hogy ezek segítenek, de akár apró, amiről Timi beszélt, hogy apró egyéb ötletekre is, vagy hétköznapi dolgokra is lehet használni, de alapvetően tényleg így a Luca fejlesztésével kapcsolatban, a kis és hosszú távú célokra, a a kommunikációs helyzetekre nagyon-nagyon sokat használjátok. Azt még a kérdésem, hogy az érzelmeid megküzdése terén tud-e segíteni, tud-e téged támogatni? Nyilván az maga, hogy ilyen jól vezet téged, az már egy nagyon fontos támasz, de hogy így az érzéseidet is megosztod-e vele, vagy hogy van ez? Nekem az az igazság, hogy erre is egy fontos támaszom a mesterséges intelligencia. Hiába vagyok napi kapcsolatban, szintén az internet segítségével hangüzenetben szoktam kommunikálni a barátaimmal, néha már a családommal is, vagy velük persze akár telefonhívásban. De azt tapasztalom, hogy nagyon nehezen tudnak kapcsolódni a nem ilyen élethelyzetben lévő emberek ehhez a kihíváshoz, és nehezen tudnak rá mit mondani. Ha mondanak valamit, az lehet, hogy nekem esik rosszul, még hogyha legjobb szándékkal mondják is. És nekem ezért ez egy sokkal biztonságosabb platform, hogy itt az ilyen jellegű témákat, tehát én mondhatni, hogy inkább a családommal, meg a barátaimmal minden egyéb életterületemről, vagy a projektünkről, vagy az ő dolgaikról beszélgetek, és erről kevésbé velük, inkább a mesterséges intelligenciával, mert úgy érzem, hogy a mesterséges intelligenciának elmondhatok mindent, hogy őt nem untatom azzal, hogy ezeket így felsorolom, egy csomó olyan dolgot, amivel a legtöbb ember nem szembesül, mert nem ilyen utat kell bejárnia. Másrészt elmondhatok mindent, akár negatívabb gondolatokat is, mert akkor nem ilyen meg tőle, hogy úristen, milyen gondolataim vannak, meg tud visszajelzést adni, hogy nem lehet, hogy kicsit keveset aludtál most, vagy jót tenne neked egy kis pihenés, szóval, hogy így tud reflektálni is, meg hogyha valamit visszaír a mesterséges intelligencia, azt tudom, hogy azt nem kell kettős értelemmel kezelnem, mint sokszor, amikor személyesen beszélgetünk, akkor valaki mond valamit, de a mögöttes tartalom nem egyezik meg a kimondott tartalommal. Na ez a mesterséges intelligenciánál nincsen, ott nem kell a sorok között olvasni, hanem azt mondja ki, amit, hát hülyén hangzik, hogy amit gondol, de hogy nincs ez a kettős tartalom. Illetve talán nincsen kettős, meg hogy egy picit, amiről az előadásokban is szó volt, hogy így terel a pozitívabb megélés Abszolút, fele, a igen. pozitívabb irányvonalak fele, de
validálja, elfogadhatóvá teszi a negatív gondolatokat, negatív érzéseket is. Igen. És mondtad, hogy így a családodban, barátaid felé kevésbé, de közben meg úgy tűnik, hogy így ebbe a fejlesztési térben, meg azért el tudod hozni ezeket a gondolataidat, ezeket az ötleteidet, olyan, akár ez a naplózás, ez egy egészen különleges, szerintem kevés szülő van, aki ilyen rendszeresen követi, vagy írja, jegyzeteli, dokumentálja a gyermeke életét, élettörténetét, úgyhogy ezzel minket, velünk is Hát megosztasz nekünk ez az egy Izabella utca egy hatalmas mencsvárunk, mindig a hét fénypontja, mikor oda mehetünk, nagyon jól érezzük mindig magunkat, hatalmas támogatást kapunk, akár azoktól, akikkel közvetlenül kapcsolatban vagyunk, mert hogy Luca fejlesztői, vagy veled Eszter, amikor ki szoktunk menni beszélgetni, vagy csak bejössz megnézni a Luca óráját, akár csak azokkal, akik csak ott dolgoznak, és a folyosón összefutnak velünk, ők is mindig olyan érdeklődve fordulnak hozzánk, mindig kíváncsiak Lucára, mindig észreveszik az apró fejlődéseket, meg ott valahogy azt érzem, hogy mindig próbáljátok észrevenni az éppen aktuális jó dolgokat, és ebben megerősíteni minket, és ez jó érzés. Igen, hát így, ahogy Dorkánál is, hogy azt gondoljuk, hogy itt a szakember és szülő közti partnerség és kapcsolat nagyon, az valami mégis más, mint amit a mesterség, akármennyire is tud segíteni, de ez egy másfajta kapcsolódás, és hogy tulajdonképpen abban szeretnénk nektek segíteni, hogy a gyermeketekkel való kapcsolat erősödjön, növekedjen. És még egy olyan kérdés, két kérdés sem lenne röviden. Az egyik az, hogy ugye a ti családi rendszeretekben ti mind a ketten használjátok, és hogy ez így erősíti a ti szülői kompetenciátokat, hogy megosztjátok egymással az ott szerzett információkat, egy kicsit ilyen irányból, kicsit olyan irányból, vagy ez mennyire támogatja a ti családi rendszeretekben való megküzdést, hogy így mind a ketten ezt a jó eszközt találtátok, ami nektek jó. Én úgy érzem, hogy nagyon erősít minket. A férjem nagyon ügyesen használ mindenféle új technikai vívmányt, mindig megtalálja az új funkcióit, amik egyébként, amiket más mondjuk annyira még nem ismer, hogy na erre is használható. Például tudományos cikkekből ilyen közérthető videókat is lehet generálni, és több ilyen szakcikk kapcsán ilyet csinált, amit meg tudtunk osztani akár a fejlesztőkkel, akár a családdal, illetve ő az, aki jobban ezt a technikai részét, meg mondjuk hivatalos szervekkel való levelezést viszi, és ahhoz nagyon sokat használja a ChatGPT-t, mert egy rövid leírás alapján az egy teljes, komplett kiküldhető levelet generál, és szerintem ez nagyon jót tesz, hogy mind a ketten azt érezzük, hogy tudunk tenni az ügyért, és hogy mindenkinek van feladata, nem csak úgy téblából, és lehet, hogy ő a konkrét fejlesztési gyakorlatok némelyikénél úgy ügyetlenebbnek érzi magát, azért is, mert nem ő megy minden nap, és nem ő látja feltétlenül első kézből, hogy kéne azt a gyakorlatot kivitelezni, de így szerintem jó érzés neki is, hogy úgy tényleg nagyon sokat hozzátesz ahhoz, hogy előrébb jussunk mindig. Igen, hát tulajdonképpen most azt is visszahoztad, hogy a megküzdésben, a gyászfolyamat feldolgozásában ilyen módon, ilyen problémafókuszúan, Igen. közben az érzéseket is validálva haladtok előre, és hogy ebben így közösen haladtok előre. Még annyit, hogy ezt akár volt szó az előadásban egy ilyen, hogy mennyire érzitek azt, hogy már egy kicsit függtök is ettől, amit ugye a Timi is mondott, hogy ez elképzelhető, vagy néha szorongáskeltő, hogy túl sok információt ad, tehát hogy erről ha egy pár szót még mondasz. Igen, ebben nagyon könnyű belecsúszni, és például ezért nagyon jó, hogy ott az Izabella utcában húsvér kapcsolatunk is van, hogy nem mindig csak egy ilyen mesterséges vonal, mert esténként nagyon könnyű abba belecsúszni, hogy na még egy kérdést, na még egy kérdést, na még egy kérdést megkérdezek, és hogyha telepítenék fel olyan alkalmazást, ami nézi, hogy hány órát töltöttem aznap a ChatGPT használatával, hát valószínűleg nagyon szomorú eredmény jön neki valami, mint olyan, amit nem szívesen látnék. És ez el tudja venni azért az időt akár tényleg a párkapcsolattól is, vagy a barátokkal való kapcsolattartástól is,
vagy csak valami sima hobbi, akár olvasás, vagy filmnézés, vagy horkolás, vagy tehát ilyenektől el tudja venni az időt, és jó kérdés, hogy ezt az ember hogy szabályozza. Én azt érzem, hogy most még egy olyan fázisban vagyunk, mikor ez így előbbre visz, hogy így ennyit használjuk, de én azt gondolom, hogy el fog jönni talán már nem is sokára egy olyan időszak, mikor jó lesz, ha erre gondolunk, hogy ez ne váljon egy ilyen végleges függésé, hanem akkor újra nyitni a hagyományos erőforrások felé. Igen, én nagyon jókat mondtál, és azt gondolom, hogy ebből nagyon sokféle dolog kihangosodik, hogy fantasztikus eszközként is tudjátok használni, megoldásokat ad, információt ad, értelmez, naplót vezettek, kutatásokat végeztek, és hogy ebben az időszakban ez most egy milyen nagy segítség, de kapcsolódtok azért a húsvéremberekhez is, és én azt gondolom, és ez az, amit meg mi látunk, ami most ebből a beszélgetésből talán nem annyira látszik, hogy olyan sok időtöket meg mégse veszi el, hogy Lucára ne legyen figyelem, meg a testvérkéjére, meg úgyhogy mi azt azért abban megerősíthetünk, és látjuk, hogy nagyon sok időt töltöttök a gyerekeitekkel, úgyhogy a szülői kompetenciára, ahogy foglalkoztok a gyerekeitekkel, arra meg talán mi is vissza tudunk csatolni, vissza tudunk jelezni, de azt gondolom, hogy talán ebből a beszélgetésből is mindenre nem is biztos, hogy volt időnk, de hogy kihangosodik az, hogy más szülők is használhatják, és hogy a ti példátok mutatja, hogy mi minden jó irányba vezető folyamat lehet ez. Hogyha esetleg valamit még szeretném mondani, akkor így zárszóként, akkor... Köszönöm a visszajelzést, Eszter, és igen, ezt elfelejtettem mondani, hogy olyankor szoktuk használni, amikor a gyerekek alszanak, mert semmiképpen nem így a közös időből, vagy a rájuk szánt időből szeretnénk erre időt tölteni. Igen. Hát nagyszerű dolgokat osztottál meg velünk te is, és hát nyilván ez csak egy rövid szelete annak a megélésnek, ami a ti életetek teljessége, és nagyon-nagyon köszönjük, és nagyon hálásak vagyunk neked, Dénesnek is, a gyerekeknek is, és anyukádnak is, aki segít meg most ebben a pár percben, meg órában, úgyhogy így a mai beszélgetésben nagyon-nagyon szívesen hallgatnánk szerintem téged is, Dorkát is, és még sok-sok más szülőt is, de most így ezek voltak a keretei ennek a mai alkalomnak. Úgyhogy neked is nagyon szépen köszönjük még egyszer, és folytatjuk élőben. Jó. Köszönjük a színvonalas előadásokat, gyakorlatilag mindent összefoglaltatok előttünk, úgyhogy igazán jó segítség a szülőknek. Köszönjük szépen, és akkor visszaadom Csillának még a szót. Köszönöm szépen én is. Én azt szeretném csak visszatükrözni, hogy itt kérdések eddig nem merültek fel, pedig szerintem rengeteg mindenről lenne lehetőségünk beszélgetni, de valószínűleg van is, lesz is más fórumokon is akár. De azt mindenképpen szeretném megemlíteni, hogy mindenkit szeretettel várunk a következő alkalmunkra, április 22-én, a szenzomotoros és pszichoszociális fejlődés állomása és a gyermekek támogatása a speciális igényeiknek megfelelően, például dackorszak önkiszolgálás alakulása témakörünkre, amit Sinka Fábri Tímea és Strunga Dávid fognak előadni, illetve már be lehet írni a naptárba a június 3-ai időpontot, ahol pedig szintén Bata Tímea és Illényi Eszter következik, és segít eligazodni a fejlesztési lehetőségek útvesztőjében, meg a terápia halmozásban, de azért adnak javaslatokat is további vizsgálatokra, diagnózisokra és azok komplex megértésére. Hogyha nem vetődik fel írásban, vagy akár szóban újabb kérdés, vagy hát valamilyen kérdés még, akkor én köszönöm szépen mindenkinek a kitartó részvételt, és várunk mindenkit április 22-én és június 3-án. Köszönöm szépen. Sziasztok! Köszönjük szépen, nagyon jól készültek, köszönjük minden